formájában nagyon hasonlít az előző éveknek a ünnepségeihez. Ez alkalommal a 21. ünnepélyes tisztavató ünnepségre kerül sor innen a parlament elől. Azonban apró kis változtatások, kis formai megújulások jelzik azt, hogy ez a tisztavatás egy megváltozott politikai légkörben kerül lebonyolításra. Ezen a tisztavatáson is, mint olyan sokszor máskor, segítő társunk és kommentáló társunk az ünnepségben, Keleti György ezredes, a Honvédelmi Minisztérium osztályvezetője. Talán annyit, hogy milyen tiszteket avatnak majd most itt föl. Most olyan tisztek avatására kerül sor, aki 3 éves katonai főiskolát végzett. Közöttük vannak a Magyar Néphadsereg és a Belügyminisztérium határőrség tisztjei is. És itt vannak azok is, akik különböző polgári egyetemeken, vagy a Szovjetunióban szereztek diplomát, és ezértől kezdve avatásuk után ők is a fegyveres testületek tisztjei lesznek. Ami a változtatásokat illeti, talán csak annyit, hogy elöljáró van, hogy az ünnepi dísztribünön, ahol mindig országunk, pártunk, vezetői szoktak helyet foglalni, ez alkalommal az alternatív szervezetek képviselői is meghívást kaptak. Tényleg a teljesség igénye nélkül, hiszen nagyon nehéz lenne valamennyit felsorolni. Az elnöki tanács elnökén, Straubef Brunon kívül, az Országgyűlés Honvédelmi Bizottságának a tagján kívül, MSZMP KB titkára, Bajcsi Zsilinszky Endre Baráti Társaság, Független Kisgazdapárt, Független Szakszervezetek Demokratikus Ligája, Magyar Demokrata Fórum, és így tovább lehetne sorolni, hogy kik azok, akik részt vesznek az ünnepségen. Ezzel is jelképezve azt, hogy mostantól kezdve a néphadsereg katonája, a néphadsereg tisztjei az egész ország előtt teszik az ünnepélyes fogadalomtételüket. És nagyon sajnáljuk, hogy a Fidesznek is elküldtük a meghívót erre az eseményre, hiszen ők azért fiatalokat képviselnek. Sajnos nem fogadták el ezt a meghívást, reméljük a jövő avatáson már ők is itt lesznek. Egy további változtatást jelent, és talán önök amúgy is észrevették volna, de talán nem felesleges erről itt most beszélni, hogy az az ünnepélyes fogadalomtétel, amit itt a fiatal tisztek, vagy csak nem 800 tisztjelölt el fog mondani, néhány szófordulatában változott. Talán erről, ha mondana valamit, Keleti György. Egyrészt változtatások vannak a fogadalomban, amit tulajdonképpen a parlament néhány hónappal ezelőtt ülésszakában volt jóvá. Másrészt lerövidült, ez is egy nagyon lényeges dolog. Mi úgy gondoljuk, hogy ez a változtatás a mai politikai viszonyokhoz alkalmazkodik jobban. Kimaradtak belőle olyan fogalmak, amelyek egy párthoz köteleznék el ezeket a fiatal tiszteket, vagyis annak a politikai társadalmi változásnak a jele, hogy mindenki ebben az országban, aki tiszti iskolára jelentkezik, magáénak tudja vallani ezt a fogadalmat, valóban szívével, lelkével mondja ezeket a szavakat itt a téren. Egy-egy szófordulat a régi fogadalomban úgy szerepelt, hogy pártunkhoz, kormányunkhoz és a szocializmus legyőzhetetlen eszméjéhez mindenkor hű leszek. Ez az új szövegben most már úgy szerepel, hogy a fegyveres erők hivatásos állományú tagjához méltóan katonai eskümhöz híven szolgálom a Magyar Népköztársaságot, és népünkhöz, valamint alkotmányunkhoz ígérnek hűséget a fiatal tisztek. És valóban azt hiszem le is rövidült ez a szöveg. Már feltűnt a téren Kárpáti Ferenc vezérezredes, honvédelmi miniszter gépkocsija, és ebben a pillanatban a jel... Elhívójel is azt jelzi, hogy a jelentésbeadásra kerül sor, az eső egyre jobban zuhog, de úgy gondolom, ez nem zavarhatja meg ezt a rendezvényt. Még annyit, hogy talán önök megszokták, hogy korábban Kazai Barna volt, aki vezényelte a díszszemlét, ő nyugállományba vonult, és utódja Szabó János ezredes, mérnök ezredes, aki a Kossuth Lajos Katonai Főiskola parancsnoka. Ő először szerepel most vezénylő parancsnokként itt a tisztavatáson. Díszlépésekben ő az, aki a miniszter elé siet, és... János ezredes főiskola parancsnok jelentem, a Kossuth Lajos Katonai Főiskola, az Alkamáté Katonai Műszaki Főiskola, a Kilián György Repülőműszaki Főiskola és a Karikás Fidesz Katonai Kollégium végzős hallgatói tiszti avatásukra felsorakoztak. És a
honvédelmi miniszter most ellép az arcvonal előtt, ahol is, ha az állami zászlót veszük figyelembe, akkor elsőként a Kossuth Lajos Katonai Főiskola díszegysége áll, majd a Dalka Máté Katonai Műszaki Főiskola végzős hallgatói sorakoznak, és végül a harmadik blokkban együtt vannak a Kulián Főiskola és a Karikás Frigyes Katonai Kollégium volt hallgatói, hiszen azt hiszem mondhatjuk már volt hallgatók, mert a hivatalos eskü és a diploma hivatalos átadása már tegnap megtörtént. A pletykák szerint ez az állomány, aki most kikerül a tisztiskolákról, az előző évekhez képest jobban vizsgázott. Ezek nem pletykák, valóban így van. A vizsga eredmények valamelyes, nem jelentősen, de valamelyes javultak. Ez azt mutatja, hogy ezeknek a fiataloknak a hozzáállása példás, nagy részüké példás, hát jó kis közepesek is vannak közöttük, de valóban jó eredmények fejezték a tanulmányaikat. A korábbi években nem beszéltünk arról, hogy bizony lemorzsolódás is van, és idén a lemorzsolódás erősebb volt. Úgy gondolom, hogy bizonyos jelenségek közrejátszanak abban, hogy a fiatalok egy része... Jó napot, hajtársak! A miniszter köszöntötte most a fiatal tisztjelölteket, igen. Tehát, hogy a fiatalok egy része meggondolta magát. Egyrészt nagyobb volt a követelmény, emiatt morzsolódtak, de többen, de meg kell mondani őszintén, voltak olyanok is, akik úgy ítélték meg, hogy a enyhülő nemzetközi helyzetben nem lesz olyan perspektívája a hadseregnek, tehát más pályát választott. Tehát egy szűkebb, de talán a szakma a hivatás iránt elkötelezettebb gárda áll most itt. Nagyon bízunk ebben, hogy ez így van. És immár ez is a tisztavatásoknak a ceremóniájához tartozik, hogy a magyar néphadsereg fölvállalva elődeinket, elődeink kultuszát, a történelmi zászlókat is felsorakoztatja. Harmadik alkalommal jönnek a térre a történelmi zászlók, azok a zászlók, amelyek csatába vezényelték évszázadokkal ezelőtt a magyarságot, hiszen köztudott, hogy a magyarság története vérdivatarok útján jutott el odáig, ahol mondjuk, ezek a zászlók mindig is szimbólumai voltak a szabadságharcnak és a nemzeti függetlenségnek voltak a harcnak. Az élen talán három zászlót említenék és emelnék ki. Egy honfoglaláskori fejedelmi zászló, amelyik megnyitja a sort, és rögtön ott látjuk mellette Első István királynak, államalapító királyunknak zászlaját, és egy Árpádházi király zászlót. 17 zászló az, amelyik a múltat kívánja megjeleníteni itt a tisztavatáson, és Anzsú királyok zászlaja, Hunyadi János zászlaja, a híres fekete sereg zászlaja Mátyás királyé volt annak idején, de megtaláljuk itt Dózsa György, Zrínyi Miklós, Bocska István, Betlen Gábor, Tököli Imre zászlait, a Kuruc lovasság egy zászlajával is találkoztatunk a sorban, és hogy a legújabb köri történelmünk is képviselve legyen, első hadosztály, első gyalogezredének a zászlaja, és a végén a kalocsai alakulatnak a zászlaja, amelyik egy a néphadsereg mostani alakulatai közül. A történelmi zászlók az állami zászló irányába közelednek, méltóságteljes, jól begyakorolt és valóban impozáns lépésekkel, díszlépésekkel közelítik meg a katonák. Talán nem ünneprontás, hogyha eláruljuk, hogy bizony ezek az zuponyok már teljesen átáztak, hiszen időközben újból és újból az eső megered, de én azt hiszem, hogy egy katonának az eső nem szabad, hogy a teljesítményet befolyásolja. Nem könnyű feladat ez most azért sem, mert a zászlók is átnedvesednek, a súlyuk többszörösükre nő, és ezek a fiúk, akik ezt most itt csinálják, valóban nagyon becsületes munkát végeznek. Történelmi zászlók tehát elfoglalták helyüket. Az első három zászló, amely kiemelt helyen, a honfoglaláskori fejedelmi zászló, Első István államalapító királyának a zászlaja és az Árpádházi zászló. Fogadás jobbról! Állami zászlónak! Tisztelt!
ez is új vonása a tisztjavatásnak, ami bizonyára feltűnt a kedves nézőknek, hogy a Magyar Néphadsereg művészegyüttesének férfi kara énekelte a himnusz. Hamarosan a fogadalomtételre kerül sor. Szilágyi Tibor főhadnagy lesz az, aki elmondja társai nevében is a fogadalmat. Fogadalom! Hasz! Azt hiszem, hogy az összes itt lévő tisztjelölt számára nagyon emlékezetes lesz most következő néhány perc. Én, Szilágyi Tibor főhadnagy, fogadom! Én! Szilágyi Tiborról, aki társai nevében a fogadalmat elmondta, még annyit, hogy a Kossuth Lajos Katonai Főiskolán rakéta és tűzér szaktanszéken végzett. És ha már szó esett a fogadalom tartalmi változásáról, hogy mondjam el azt, hogy bizonyára érdekli a kedves nézőket, hogy mielőtt jóvá hagyta a parlament ezt a szöveget, a Honvédelmi Minisztérium az Írószövetség néhány tagjához és néhány jelesz nyelvészhez is eljuttatta. Azt kértük tőlük, hogy mondják meg, megfelelő magyarsággal legyen ez, ők segítsenek a magyar nyelv szépségének a fogadalomba történő beültetésére. A miniszter pedig, amit most átvett ebben a könyvben, a végzős hallgatók aláírása ott és a fogadalomnak a szövege. És most pedig a honvédelmi miniszter ünnepi beszéde következik, mint minden évben, ebben az évben is, valószínűleg a szülőkhöz is, hozzátartozókhoz, a fiatal tisztekhez, de egész népünkhöz kíván szólni. Fegyveresen összefüggő gondolatok. Kárpáti Ferenc vezérezredes 1985 óta honvédelmi miniszter. A
magyar néphadsereg és a határőrség ifjú tisztjeinek nyilvános fogadalomtételén tisztelettel köszöntöm Strauf F. Brunót, az elnöki tanács elnökét, az országgyűlés és a kormánykörünkben megjelent tagjait, a politikai és társadalmi szervek képviselőit. Meleg szeretettel köszöntöm ifjú tisztjeink kedves szüleit és hozzátartozóit. Üdvözlöm az ünnepségünket, jelenlétükkel megtisztelő külföldi vendégeinket, a diplomáciai testületek tagjait, a katonai és légügyi atasékat, az Egyesített Fegyveres Erők képviselőit. Köszöntöm az ünnepségünkön megjelent minden kedves vendégünket. Kedves fiatal tiszt barátaim, tisztelettel köszöntöm Önöket ünnepélyes fogadalomtételük alkalmából, életüknek egy kiemelkedő fontos állomásán. Szívből gratulálok ahhoz, hogy tanulmányaik sikeres befejezése után magukra ölthették fegyveres erőink tiszti egyenruháját, és ezzel beléptek a hivatásos tisztjeink sorát. Őszintén kívánom, hogy maguk választotta pályájukon kísérje sok siker életüket. Éljenek fogadalmukhoz hűen, és soha ne feledkezzenek el arról, hogy minden tettükkel, cselekedetükkel hazánk és népünk békéjét, biztonságát kell szolgálni. Kedves vendégeim! Ifjú tisztjeink ünnepélyes fogadalomtételére évről évre itt a parlament előtt, az állami zászló alatt történelmünk kiemelkedő államférfiai, II. Rákóczi Ferenc és Kossuth Lajos szobrai közvetlen közelében kerül sor. És nem véletlen az sem, hogy a fegyveres erők nyilvános tisztavató ünnepségét augusztus 20-án tart. Ezen a napon a magyarság államiságunk születésére és megalapozójára Szent István királyra emlékezik. Nemzeti történelmünkben a társadalmi haladás szolgálata, a haza védelme, az annyiszor vállalt és megszenvedett összekötő szerep Európa égtájai között az államalapítástól a Muhi csatán át mindmáig szorosan összetartozott. A haza és szabadság védelme minden időben és korban a legnemesebb hazafiúi kötelességek közé számított, amelyet a nemzet az utókor megbecsülése övez. Népünk kiválóságainak és követőiknek tetteit a honvédő harc hősies helytállását az utókor mindig szívesen vállalta és vallotta magáért. A legfelsőbb törvényhozó testületünk által a közelmúltban jóváhagyott és ma első ízben elhangzott új tiszti fogadalom is előírja ifjú tisztjeinknek, hogy népünkhöz és alkotmányunkhoz mindenkor hűen szolgálják hazánkat, őrizzék és védjék hazánk határait és békéjét. Néphadseregünknek ez a rendeltetése. Ezt várja el katonáitól az ország népe, s akik ezt a szolgálatot hivatásuknak választják, és becsülettel teljesítik, méltán számíthatnak népünk megbecsülésére. Társadalmunk minden felelősen gondolkodó állampolgára joggal igényli az ország mai nehéz helyzetében is a hadseregétől, hogy egész nemzetünk érdekében, az alkotmányban, a törvényeinkben foglaltak szerint hűen szolgálja hazánk érdekeit.
belső rendjével, szervezettségével, fegyelmével és egységével járuljon hozzá ahhoz, hogy semmiféle irracionális akció, elvakult külső vagy belső erő ne zavarhassa meg népünk alkotó munkáját. A hazánkban megindult társadalmi átrendeződés csak akkor lehet sikeres, ha minden erőszaktól mentesen a politikai párbeszéd és érdekegyeztetés útján az egyre szélesebben kibontakozó demokrácia keretei között megy végbe. Ha valamikor, most végképp nem várhatjuk mástól, se kelettől, se nyugattól, hogy a fejlődésünk útján tornyosuló akadályokat elhárítsák helyettünk. A rokon szenvező figyelmükre azonban számítunk, amely a maga adottságai között új utat kereső, másoktól sem elzárkózó, saját sorsán makacsul javítani akaró, és erre kész magyarságot támogatni tudja törekvéseiben. Tisztelt hallgatói! Országunk lakossága, miként a népek szerte a világon, belső gondjaink ellenére is nagy figyelemmel kíséri a nemzetközi helyzet alakulását, az enyhülési folyamat elmélyülését. Örömmel szólhatok arról, hogy kedvezőbb képet mutat ma a világ, mint sok év óta bármikor. Folyamatossá vált a szovjet-amerikai párbeszéd. Biztatóan alakul a fegyverzett korlátozás és a regionális válságok rendezésének ügye. Előre haladó a Helsinki folyamat. Ezek biztató, nagy jelentőségű fejlemények. Ha tartósá válnak, egy szebb jövő reményeit erősíthetik. A Magyar Népköztársaság kormánya egész tevékenységével azon van, hogy ezt a folyamatot elősegítse, hozzájáruljon az európai biztonság és együttműködés elmélyítéséhez. Nem csupán passzív szemlélői, hanem tevékeny, aktív közreműködői vagyunk a történelemnek, és erőnkhöz, lehetőségeinkhez mérten a jövőben is ki akarjuk és kivesszük részünket a közös európai otthon felépítéséből. Minden lépésünknél azonban a realitások józan mérlegeléséből kell kiindulni. Látjuk, hogy miközben gyökeres fordulat megy végbe a leszerelés terén, és mindkét szövetség elismerte egy új háború képtelenségét. A megtett gyakorlati lépések csak kezdetiek. A katonai szembenállás szintjének csökkentésében még nem következik döntő fordulat. Ez továbbra is magában hordja a veszélyt. Ilyen körülmények között szükség van minden ország reálisan gondolkodó, békeszerető erőinek aktív fellépésére. Hazánk a Varsói Szerződés tagállamaival együtt a kölcsönös és oszthatatlan biztonság elvéből kiindulva arra törekszik, hogy az elégséges védelemhez szükséges erők egyensúlya a lehető legminimálisabb szinten jöjjön létre. Kizárva a váratlan támadás, a nagyszabású támadó hadműveletek végrehajtásának lehetőségét. Bizakodással és reménnyel tölt el bennünket a Varsói Szerződés és a NATO tagállamai között a hagyományos haderők és fegyverzetek csökkentéséről Bécsben folyó tárgyalások eddigi menete és eredményei. A Szovjetunióval és a többi szövetségesünkkel együtt készek vagyunk minden további erőfeszítésre annak érdekében, hogy belátható, rövid időn belül
lényegesen csökkenjen a katonai szembenállás és a katonai tényezők szerepének csökkenésével egyidejűleg biztonságunk átfogó politikai, gazdasági, humanitárius garanciái kerüljenek előtérbe. Szándékunkat és törekvéseinket meggyőzően juttatta kifejezésre a bejelentett és már megkezdett egyoldalú haderő és fegyverzet csökkentés. A politikai és gazdasági együttműködés mellett az európai népek közötti bizalom erősítéséhez nélkülözhetetlennek tartjuk az alapvető emberi jogok messze menő biztosítását is. Mint ahogy ezt másfél évtizede Helsinki-ben megfogalmazták. Ennek érdekében idehaza és nemzetközi téren is számos új lépést tettünk. Kiterjesztettük és megerősítettük az emberi és polgári jogok törvényi garanciáit. Csatlakoztunk a nemzetközi egyezményekhez és szervezetekhez. A magyar nép sorsának történelmi alakulása a keserves tapasztalata tanúsítja, milyen kiemelkedő jelentősége van mindennek a népek kapcsolataiban. Itt, Európa közepén, a 20. század végén a népek joggal lépnek fel azért, hogy az egyik legalapvetőbb emberi jogot, a nemzetiségi jogokat tiszteletben tartsák mindenhol. Mélységes aggodalommal tölt el bennünket, hogy ennek felismerése még nem mindenhol történt meg, és a nemzetiségek jogainak durva megsértése emberek otthonának elfagyására. Kedves vendégeink! Következetes külpolitikai erőfeszítéseinkkel párhuzamosan kormányunk jóváhagyása alapján folytatjuk a haderő reformot. Ennek keretében korszerűsítjük hadseregünk szervezetét, fegyverzetét, fejlesztjük katonáink felkészítését. Hadseregépítési koncepció nem irányul senki ellen, és kizárólag a védelem követelményeit hivatott kielégíteni. Ez a reform, melynek során messze menően szem előtt tartjuk országunk adottságait, nemzeti érdekeinket, a már megkezdett és több éves haderőépítés eredményeként újjáformálja néphadsereg. Az, hogy a kor követelményeinek megfelelően mindenkor rendelkezzünk az országunk biztonságát garantálni képes védelmi erővel. Nélkülözhetetlennek tartjuk a hadsereg belső viszonyainak, légkörének a fejlesztését. Lépést tartva a társadalomban kibontakozott folyamatokkal, az általános emberi és állampolgári jogok növekvő szerepével, a törvényes renddel fennálló összhangjegyében módosítjuk szabályzatainkat. Nagy horderejű feladataink végrehajtásához, miként eddig nélkülözhetetlen népünk bizalma és támogatása. Minden erőfeszítésenkkel azon vagyunk, hogy újra formálódó honvédelmi politikánkat nemzeti közmegegyezés kísérje, és néphadseregünk helytállásával, védelmi készenlétével, emberi viszonyaival, tiszthelyettesek odaadó
áldozatkész magatartása. Csak az ő tevékeny részvételükkel, velük együtt oldhatók meg feladataink. Tudjuk, hogy hivatásos katonáinkat ma sok minden nyugtalanítja. Ezért nélkülözhetetlen, hogy világos perspektívát nyújtsunk számukra. Erősítsük magabiztosságukat, jövőbe vetett hitüket, ad minden figyelmüket és alkotó energiáikat feladataik végrehajtásának szentelhessék. A katonai vezetés figyelme kiterjed a sorkatonák nevelésére, kiképzésére és szolgálati körülményeire is. A honvédelmi törvény júniusi módosítása európai léptékű változásokat hozott a hadkötelezettség teljesítésében. A megkezdett munkát folytatni fogjuk. Nem titkolt célunk a rend és fegyelem szilárdítása mellett a behívási rendszer méltányosabbá tétele, az eddig a szolgálattal járó, de az élet által meghaladott kötöttségek oldása, az emberi kapcsolatok demokratizálása, a szolgálati idő további csökkentése. Kedves fiatal bajtársaim! A mai naptól fontos szerep hárul önökre is néphadseregünkbe. Kijelölt szolgálati helyeiken már várják önöket. Parancsnokaik, tapasztalt idősebb munkatársaik, bajtársaik segíteni fognak a kezdeti nehézségek leküzdésében. Tanulmányaik során korszerű ismeretekre tettek szert, és biztos vagyok abban, hogy álhatatosan, magasfokú hivatástudattal fogják teljesíteni feladataikat. Tartsanak mindenkor lépést a tudomány, a technika rohamos fejlődésével. Legyenek az új iránt fogékonyak, az emberek iránt érzékeny és példamutató parancsnok. Neveljék beosztottaikat mindenkor hazánk tiszteletére, szeretetére, a törvényes rend iránti feltétlen elkötelezettségre, igényességre és álhatatosságra. Tiszta szívből kívánom, hogy találják meg örömüket a mindennapok szerteágazó, érdekes, de nem mindig látványos, sokszor embert próbáló feladataiban. Családi és magánéletükben legyenek kiegyensúlyozott, megelégedett és boldog emberek. Bajtársaid, ünnepélyes fogadalomtételük alkalmából köszönetemet fejezem ki mindazoknak, akik a haza fegyveres szolgálatának útjára irányították érdeklődésüket, és biztatták önöket szándékaik megvalósításába. Köszönöm a szülők, az édesanyák, édesapák, a hozzátartozók szeretetteljes fáradozását, melyel segítették a hivatásukra való felkészülésüket. Elismerésemet fejezem ki a tanintézetek pedagógusainak, nevelőinek, sokirányú oktató, nevelő munkájukért, a hazai és külföldi katonai tanintézetek eredményes kiképző tevékenységéért. Fiatal tisztbajtársaim, tiszta szívből kívánok sok sikert, hosszantartó erőt, egészséget, katona szerencsét és családi boldogságot.
más korábbi visszemléken, tisztavatásokon ilyenkor az Internacionálé szólalt meg. Ez itt is egy változás. Tisztek, elhagyják a Kossuth teret azért, hogy egy olyan alakzatot vegyenek föl, amelyben díszmenetet fognak tudni végrehajtani az állami zászló előtt. Amennyire ünnepélyes része minden évben a fogadalom tétel, annyira a látványos része következik most a tisztavatásnak, hiszen a díszezred pillanatokon belül a teret kiürítve megkezdik a díszemlét. Én pedig ezt az alkalmat használnám meg arra, hogy kedves nézőinknek bemutassam Mészáros Tibor ezredest, aki a Magyar Néphadsereg Tanintézeti Csoportfőnöke. Szóval korábban is volt arról már szó, hogy a tisztavatás egy olyan politikai légkörben kerül lebonyolításra idén, amikor arról beszélünk, hogy csökkenteni kell a hadsereg létszámát, amikor arról beszélünk, hogy az enyhülés és a békülés. Én azt hiszem, hogy az emberekben is, de talán a fiatal tisztekben és a hozzátartozókban is megfogalmazódik egy olyan kérdés, hogy vajon mi lesz a mostani fiatal tisztekkel? Az egzisztenciájuk hogyan alakulhat? A most avatott 801 néhány fiatal tiszt egzisztenciája biztosítva van. Valamennyien bekapták a beosztásokat, a képesítésüknek megfelelő beosztásuk. A mérnökök mérnöki helyekre, az orvosok orvosi helyekre mennek, a parancsnokok pedig szakaz és század parancsnok lesznek. A beosztásukat már korábban megismerték, április-május hónapban, és lehetőségük volt néhány fölajánlott beosztás közül választani egyéni igényeik figyelembe vételével. Megismerhetik a helyőrség milliójét, az ottani lehetőségeket, a feleség munkába állásának a lehetőségeit. Igen, én gondolom, hogy egy-egy tiszt esetében a probléma dupla, hiszen nem csak őróla kell gondoskodni, hanem a feleség munkahelyéről. Körülbelül 30%-a tiszteknek már fiatal nős házas ember, sokan már egy gyerekkel a hátunk mögött. Szóval az embernek valahogy az a véleménye, ami talán korábban el is hangzott, hogy kevesebben lesznek, de olyanok, akik jobban érzik, hogy ma mire van szüksége egy fiatal tisztnek. Most már mit, hogy a beosztásban kevesebben lesznek? Igen.
Most mondta a miniszterünk, hogy kicsi, de ütőképes hadseregre van szükség. Ez azt jelenti, hogy létszámára kisebb hadsereg, kevesebb tisztel, minősége viszont jobb minőségi hadsereg. És ennek a minőségnek egyik letéteményese a tiszti állomány. Ön elég jól ismeri a fiatal tiszteket, és hát a tanintézetekben, a katonai tanintézetekben folyó munkát. Mi a véleménye, hogy a fiatal tisztek, tisztjelöltek hogyan állnak hozzá, mint magánemberek a ott végbe menő politikai változásokhoz? Értik, megértik és értik ezeket a változásokat, és a szükségességéből meg vannak győződve. Ezeket a reformokat, ezt a nyíltságot mai a fiatal tisztek teljes egészében való kívánt teszik. És a hadsereg által biztosított lehetőségek belül ebbe aktívan részt is vesz. Manapság sokan gondolkoznak úgy, hogy igen, a változásokra szükség van, csak kicsit elbizonytalanodnak, hiszen annyi új szempont vetődik föl, annyi új kérdés és annyi új válasz másképpen fogalmazódik meg, mint korábban. Számomra úgy tűnik, és ebben a honvédelmi miniszteri beszéd is egy kicsit megerősít, hogy tulajdonképpen a hadsereg ma a szilárd pontok közé tartozik. Ugyan érzékenyen reagál a változásokra, de igyekszik megőrizni valami olyan folytonosságot, valami olyan stabilitást, ami segíteni tudja az egész országot. Ehhez kaptak a tisztjeink missziót most is, hogy a hadsereg intaktságát minden áron meg kell őrizni, és messze el kell kerülni azt, hogy a hadsereg különböző politikai polémiák szintere, egymás közötti politikai véleménykülönbségek ütköztetése meg mi egyéb legyen, és ebben a tiszteknek, főleg a fiatal tiszteknek egyik közvetlen alegységparancsnokok lesznek, akik közvetlenül foglalkoznak a fiatal sorkatonák ügyeivel, bajaival. Óriási felelősség hát. És azt hiszem a feladat sem nehéz, hiszen gondolom, hogy egyik-másik fiatal tisztnek önmagában és a fejében még sok mindent el kell rendezni, és ugyanakkor már a nála egy-két évvel fiatalabb embereket nevelni kell. Így igaz, és meggyőződésem, hogy ebben a munkába a iskola, ami szükséges volt, megadott, de sok minden hátul az őket fogadó idősebb parancsnokokra, előjárókra, idősebb tisztkollégákra, ennek a munkának a végzésére. Én nagyon szépen köszönöm ezt a beszélgetést, és kérem, hogy akkor most már együtt figyeljük kedves nézőinkkel, amit a díszszemle pillanatokon belül megkezdődik, hiszen az élen már is föltűntek, hogyha jól látom, akkor a Kossuth-Lajos Katonai Főiskola. Igen, most már elfoglalta a helyét a zenekar is, hiszen nagyon fontos egy ilyen díszmenetnél, hogy megfelelő zenei kíséret legyen. Azok a vendégek, akik részt vettek az ünnepségen, átfondolják az állami zászló elé, hogy ott fogadhassák a fiatal tisztek díszmenetét. Az élen a Kossuth-Lajos Katonai Főiskola látható. Ugye, akik itt az elején mennek, ez mindig a parancsnoki kar. Ez a parancsnokság és a csapatzászlót kísérő tisztek, illetve tiszthelyettesek, és utánuk jön az a díszalegység, amelyik a Kossuth-Lajos Katonai Főiskola végzős fiatal tisztjeiből alakult, közöttük határőr és a Magyar Néphadsereg tisztjei. Egyébként annyit, hogy a Kossuth-Lajos Katonai Főiskola az 1947-ben alapított Honvéd Kossuth Akadémiának a jogutódja. Tulajdonképpen gépesített lövészeket, harckocsizókat, rakéta és tüzér szakembereket, felderíteket, katonai és közlekedési építőket és határőröket képeznek ki ezen a főiskolán. A főiskola befejezése után olyan tiszti diplomát kapnak ezek a fiatalok, amely üzemeltető üzemmérnöki, vagy katonai építő üzemmérnöki és kollégiumi nevelőtanári diplomát is jelenthet. És hát a képek azt hiszem meggyőznek bennünket arról, hogy az alaki foglalkozáson is részt vettek ezek a fiatal tisztek. Igen, és most a képernyőn már az Alka Máté Katonai Műszaki Főiskola parancsnoksága, csapatzászlaja, és már azok a fiatal tisztek látszanak, akik ott szereztek diplomát. Egyébként az Alka Máté Katonai Műszaki Főiskola is jogutódja egy másik korábbi iskolának, ez talán emlékeznek rá, az Egyesített Tiszti Iskola volt, amelynek jogutódja az Alka. Az Alkán elsősorban híradósokat, lokátorosokat, csapatrégvédelmi rakétásokat, tüzéreket, vegyvédelmiseket, a hadtáposokat is itt képzik, de a rádióelektronika, vezetéstechnika, honi légvédelmi rakéta, és még hosszan lehetne sorolni mindazokat a szakágokat, amelyeket mind az Alka Máté Katonai Műszaki Főiskolán képeznek. Elsősorban olyan tisztek lesznek, akik technikusi és
üzemeltetői feladatokat fognak ellátni, és a berendezések működőképességét fogják kezelni, természetesen beosztatókat fogják irányítani. Egyébként a főiskolán, az Alka Mátén 10 fiatal tiszt végzett vörös diplomával. Ez egyben azt is jelenti, hogy míg a társaikat hadnaggyá nevezik ki, most ők főhadnagyok lesznek. Tehát rögtön egy rendfokozattal előbbről kezdik a katonai pályafutásokat. Most érkezett el az állami zászlóhoz a Kilián György repülő műszaki főiskola hallgatóiból és a Karikás Frigyes katonai kollégium végzős hallgatóiból áll a 10 szövetség. Ezt a főiskolát 1949-ben alapították, ahol a Magyar Néphadsereg és a Közlekedési Minisztérium részére képeztek tiszteket. Jelenleg repülőgépvezetőket, helikopter üzemeltetőket, repülésirányítókat és ezzel kapcsolatos szakembereket képeznek. És már az utolsó katonák is elhagyják a teret. Egyetlen egy információval szeretnék szolgálni a kedves nézőknek, mégpedig azzal, hogy a közvélemény régóta kéri a Honvédelmi Minisztériumtól, hogy a hősök terén a magyar nép függetlenségért és szabadságért elesett hősök emlékművénél legyen állandó díszesség. Ezt nem tudjuk elvállalni, de hogy a nagyobb ünnepeken legyen ez igen, ha valaki kíváncsi, kimenj ma a hősök terére, akkor látni fogja, hogy ma van már díszesség. Kedves nézőink, innen a parlament előtti térről a fiatal tiszteknek az ünnepélyes menete, a díszmenete elvonul, a tér lassan ki fog majd ürülni, és a záróakkordként a történelmi zászlók, híres nevezetes csatákat megárt történelmi zászlók vonulnak most el lassú méltóság teljes díszmenetben, és ezek jelzik, hogy a 21. ünnepélyes tisztavatás innen a parlament elől lassan befejeződik. Búcsúzunk tehát a történelmi zászlóktól, búcsúzunk azoktól a fiatal, most már tisztektől, akik mint egy 800-an tettek itt ünnepélyes esküvés fogadalmat a parlament, az ország háza előtt, és kívánjuk nekik, hogy az életben sok siker érje őket, és hogy munkájuk során soha ne kerüljön arra sor, hogy ezt a fegyvernemet, ezt a hadsereget élesben kelljen alkalmazni. Búcsúzunk a tisztavatásról, a viszontlátásra, kedves néző!